Sziasztok! Szőlővesszőket fogunk gyökeresztetni, több módszert is be fogok mutatni gyökeresztető hormon nélkül, de ehhez kicsit kijöttünk a természetbe, ettől a szép kis fűzfától kérek segítséget. Megvannak a fűzfavesszők, gyerünk is, induljunk gyökeresztetni. Legalább 4 módszert fogok most itt gyorsan megmutatni, amivel otthon 100%-os eredményt fogunk elérni. Az elsőt bárki meg tudja otthon csinálni, kell hozzá egy befőttes üveg, egy kis víz és az előkészített vesszők, amiket az alsó rügynél 1 centire megvágunk, bekarcolunk, a felső végét érdemes parafinba mártani, hogy megőrizzük a vessző nedvesség tartalmát, ne száradjon ki. Én így szoktam, ez eddig bevált nekem. Egészen közel az alsó rügyhöz megmetszük, ellenőrizzük, hogy zölde, él, a szemet kivesszük, nincs szükségünk, hogy felinduljon, kicsit bekarcoljuk a helyen. Olvasztottunk egy kis gyertyaviaszt, parafint, és a felső szabadon lévő részt bemártjuk. Kiszáradástól ezzel megvédtük a vesszőt. Felső parafin. A befőttes üvegbe érdemes nem klóros vizet rakni, rakjunk bele ásványvizet. Nem lehet tudni, hogy kinek milyen otthon a csapvize, nehogy nagyon klóros legyen, és ez miatt ne induljanak meg a gyökerek. Használjunk egyszerű ásványvizet. A vesszőket felesleges ennél a módszernél előtte 1-2 napig vízbe áztatni, hiszen amúgy is vízbe fog állni, megszívja magát. Vannak más módszerek, amikor perlitbe, kókuszrostba, különböző gyökeresztető közegekbe gyökeresztetünk, ott érdemes 1-2 nap előtte beáztatni a hűtőből, pincéből kivett vesszőket. Kicsit felfrissüljenek, és könnyebben gyökeresedjenek. Ha előkészítettük a dugványokat, vagy vesszőket, nincs más dolgunk, mint megjelölni az üvegen egy 1,5 centis újni részt. Nem kell neki több víz, mert a gyökerek, a víz és az oxigén találkozásán nem fognak kijönni. Sok vizet rakunk bele, túl felül, magasan jönnek ki a gyökerek, vagy kirohad, úgyhogy pont elég ez a kis 1,5 centis víz, de arra figyeljünk, hogy tartsuk ezt a vízszintet, ne ingadozzon nagyon, nézzünk rá 1-2 naponta, töltsünk utána. Fontos, hogy ez a víz ne rohadjon be, ne barnuljon meg, ezért legalább hetente egyszer cseréljük le, sokkal jobb a tiszta víz. Amikor először beletesszük a vesszőket, nyugodtan lehet magasabb is a vízszint, hiszen hűtőből, pincéből vannak a vesszők elővéve, szomjasak, igyanak kicsit, ezért magukba fogják szívni a megfelelő mennyiségű vizet, ezért szépen le fog csökkenni körülbelül a jelölésig a vízszint. Figyelgessük, nézzük, tartsuk mindig a jelölésnél a vízszintet. Az ideális hőmérséklet fontos kérdés, ne legyen túl meleg, ez a 30 fok körüli víz szerintem nem igazán jó, inkább ez a 23-25 fokos jó szobahőmérsékletű víz a legjobb, abba gyökeresedik a legjobban. Ezért rakjuk ablakpárkányra, radiátor fölé, de az se jó, a túl napos helyre rakjuk, kipattannak a rügyek, és ezért az energia, ami ebben a kis vesszőben van, nem a gyökérképződésre fog felhasználódni, hanem nyomja a hajtást, a gyökér meg nem indul meg, ezért nem jól kirakjuk a napsütötte déli oldalra. Inkább rakjuk egy sötétebb részre, 23-25 fok, ez legyen tartható. Előbb jártunk a Dunaparton, vágtam egy kis fűzfagajat, fűzfaágat, miért is. Nagyon drágák mostanában a Clonex, Radix, ezek a gyökérstimuláló, gyökérserkentő hormonok, amit szoktunk használni, viszont nagyon jók, de nem mindenki akar erre költeni,
Ha van az utcában, vízparton, csatornaparton, áraparton fűzfa, vágjunk belőle egy darab ágat, aprítsuk fel ilyen kis darabokra, és rakjuk a vízbe, hiszen ez nagyon gyorsan gyökeresedik, hiszen ez egy olyan természetes gyökeresztetés serkentő közeg, olyan hormonokat termel, hogy beindítja magának a szőlővesszőnek is a gyökérképződését, sokkal gyorsabb lesz, úgyhogy mindenképp tegyünk bele egy-két fűzfagajat is a gyökeresztető vízbe, gyorsan ki fog gyökeresedni, és beindítja a szőlővesszőket is. A fűzfavesszőn kívül jó kis gyökérstimulátor még a sima búzaszem. Idősebbek ismerik ezt a módszert. Egyszerűen a búzaszemet csak bedugták a vessző végébe, és úgy dugták le a földbe. A búzaszem is olyan hormonokat termel, hogy beindítja a gyökérképződést. Nem csak a fűszfavessző, de a búza is egy természetes gyökérstimulátor. Vessző végébe bedugom a búzaszemet. Mivel általában a szőlő földbe, sötétbe gyökerezik, ezért annyira nem jó, ha világos edénybe rakjuk. Egyszerűen fekete szemetes zsákból egy kis csíkot, kört vágunk, takarjuk az alsó részt, legyen sötétbe. Én készítettem szemetes zsákból egy egyszerű kis fekete fóliát, össze van szigetelő szaladozó gémkapcsolóra rá van húzva, és így sötétebb közegben van a szőlő, jobban érzi magát. Így sötétebb közegben van a szőlő, jobban tudjuk vele szimulálni a földet. Hogy látjuk ilyenkor a vízszintet? Nem tudjuk ellenőrizni. Hát, nagyon egyszerű. Picit felhúzzuk, és már látjuk is, utána visszahúzzuk. Ez az első módszer, nem egy bonyolult, de elég jó százalékkal tudunk sikert elérni, gyökeresztetni ezeket a kis vesszőinket. Nézzük a másodikat. A második módszer egy kicsit macerásabb. Szükségünk van egy hungarocell lapra, ami úszik a víz tetején. Ez miért is jó? Nem kell figyelnünk a vízszintet. Ha csökken a vízszint az edénybe, a hungarocell is ugye egyre lejjebb kerül. Ezért nem változik a vízszint. Méretre kell vágni, ami az edénybe belepasszol. Picit én megszúrtam egy ollóval, passzosan belementek a vesszők. Az alja éppen csak kinn van, mert a súlya azért egy picit belesüllyeszti. Így néz ki, ahogy beleszúrtam a hungarocellbe a vesszőket. Éppen csak egy picit van ki, ahogy belesüllyed a vízbe, pont megfelelő magasságig lesznek a vesszők a vízbe. Ez így fog úszni, mint egy kis tutaj. Vízbe a vessző. Na de mibe is raktam én bele? Ez egy egyszerű csíráztató edény, palánta nevelő csíráztató. De mi is a lényeg? Be tudjuk dugni 220-ba, és egy folyamatos 26-28 fok körüli hőmérsékletet tart mindenhol, mintha egy fűtőfólia lenne benne, ezért meleg lesz a víz. Bedugjuk, szépen tud gyökerezni a vesszőnk. Ez a kis csíráztató, fűthető, gyökeresztető tökéletes arra is, ha kókuszrostot, tőzeget, különböző gyökeresztető közegeket elterítünk benne, mindenhol egyforma 28 fok körüli hőmérséklet lesz, és gyökeresztethetünk. Sajnos hosszú vesszőket csak úgy, ha a szellőztető ablakokat kinyitjuk, és ezen keresztül beledugjuk, ami meg is tartja, mert ugye hosszú vesszők miatt nem tudjuk a tetőt rárakni. De tökéletes kisebb fügeágakhoz, mert jó kis párás környezetet is biztosít mindenféle paprikamagokhoz, paradicsommagokhoz. Tudunk neki adni egy kis nedvességet a ablakon keresztül.
Vannak hozzá ilyen kis edények, amiben több fajtát lehet csíráztatni, hogy nem rossz az a kis láda, és otthoni használatra ügyes megoldás. Ezzel a kis gyökeresztető csónakkal jó is működik. Ebbe is lehet a vízbe rakni egy kis fűzfavesszőt beleaprítva, hogy induljanak gyorsabban a gyökerek. Harmadik módszer, nálam már jó bevált, tavaly bemutatott tőzegtablettás módszer. Erről gyorsan bevágok pár képet a tavalyi videóból. Nem egy bonyolult. Tőzegtablettát lehet kapni obiba, hasonló kertészeti áruházakba. Picit forró vízbe mártjuk, megszívja magát, beleállítjuk a szőlőveszőt, majd egy zárható kis fóliába, műanyag tasakba légmentesen lezárjuk, és egy 23-25 fokos hőmérsékletű helységbe rakjuk 3 hét alatt. 3 hét alatt a gyökerek be fogják hálózni a tőzegtablettát, ki fognak bújni belőle, mint a sündisznó, és egy az egybe ültethetjük tablettástól a földbe. Nedves konyharuhára lesz szükségünk, vagy bármilyen rongyra, nedvesítjük be, ne csöpögjön azért belőle a víz, de jó nedves legyen. Ebbe állítsuk bele a vesszőket, úgy, hogy az alsó része kerüljön a nedves felületre. És szépen tekerjük be őket. Nem egy bonyolult, de nagyon kis, egyszerű, aranyos módszer. Az alsó része be van a nedves konyharuhába tekerve, majd tegyük bele egy zsákba, szatyorba, szemetes zsákba, kössük bele, légmentesen zárjuk le az alsó részt. Ezt meg lehet ragasztani kis szigetelőszalakkal. Így rakjuk szekrény tetejére, vagy 23-25 fokos hőmérsékletre. Ennél a módszernél 2 dologra figyeljünk. Áztassuk be előtte 1-2 napig a vesszőket, majd hetente bontsuk ki, ellenőrizzük, hogy elég nedves a konyharuha. 3 hét alatt itt is ki fog gyökeresedni. Én még nem indítottam el a gyökeresztetéseket, majd február végén, március elején, szerintem az az ideális időpont, de próbaképpen 1-2 vesszőt én is már próbálgattam, egyiket ebbe a vizes üveges módszerbe. Itt azért már látszik, hogy 2-3 centis gyökér már előjött, ezt már lehetne ültetni, nem jó ennél hosszabb. Nedves tőzekbe, tőzeghumuszba, különböző ilyen perlittel elkevert, könnyű virágföldekbe lehet ültetni. Várhatjuk a rügynek a pattanását, elég gyorsan be fog következni. A másik vesszőt ebbe a nedves konyharuhába tekertem, ezt közelebbről megmutatom már, és kidugták a fejüket a gyökerek. Itt már látszik, hogy 2 kis gyökérke már kidugta a fejét, úgyhogy akár ezt is ültethetjük már, nagyon gyorsan a többi is elő fog jönni. Azt el szeretném mondani, hogy ezek a módszerek azért inkább otthonra, kis mennyiségre valók, aki több száz darabot gyökeresztett, nem fog ezzel szórakozni. Aki nagy üzemben több száz darabot gyökeresztett, az nem foglalkozik ezekkel a üveges, vizes módszerekkel, vagy melegítő ládákba beállítja kókuszrostba a vesszőket, vagy egyszerűen bakhátat készít, a földbe áprilisba leszúrogatjuk a vesszőket, az is meg fog indulni, az is egy jó módszer. De hát szeretünk szórakozni, gyökeresztetni, kis konténeres kis csemetéket nevelgetni, arra ezek a otthoni gyökeresztető módszerek tökéletesek. De pár fontos dolog itt a végére, hogy mire figyeljünk. Fontos az állandó vízszint, ne legyen sok a víz, elég 1,5 centi, 2 centi, ne rohadjon be a víz, ha barnul cseréljük le. Optimális hőmérséklet a 23-25 fok. A természetben sötét környezetben gyökeresedik a növény, ezért próbáljuk az üveget fekete fóliával, szemetes zsákkal betakarni, jobban érzi úgy magát. És ne rakjuk ki napsütéses ablakba, túl gyorsan felébrednek a rügyek, a gyökér meg még sehol. Egy ilyen kis vesszőben lévő tartalék, tápanyag azért nem mindenre elég. Jobban járunk, ha először kijönnek a gyökerek, és utána pattan ki a rügy. Mindenkinek jó kis gyökeresztetéseket kívánok itt a 2023-ban. Remélem sikeresek lesztek. Van egy Facebook csoportunk, oda gyertek, csatlakozzatok, és töltsétek fel a képeket, hogy nektek hogy sikerülnek ezek a gyökeresztetések, milyen módszerrel csináljátok.
Sziasztok!